Üdvözlöm Önöket, ez itt a Shoot Off magazin 6. adása. Mai adásunkban ellátogatunk Komárnóba a méltán nagyhírű Mosquito kupára, és megnézzük, hogy egy 20 pályás Level 3-as verseny milyen örömöket okoz a versenyzőknek. Aztán megpróbálunk reményünk szerint Szarvas Péterrel a lőterén találkozni és fölrobbantani egy-két fegyvert. Induljunk is el, és utazzunk gyorsan Komárnóba a Mosquito kupára. Shoot Off. Szlovákiában vagyunk, Komárnóban, a Mosquito kupán. Ez egy igen nagy verseny, kétnapos rendezvény, 20 pályán rendezték meg, 353 összlövésszámmal. 350 fölött volt a regisztráltak száma. A két napon, 20 pályán a versenyzők felváltva tudtak rövidebb, illetve hosszabb pályákon versenyezni. A hosszabb pályák bonyolultsága magától érthetődő volt, hiszen a 30-32 lövéses pályák igen nagy területen terültek el. De a rövidebb pályákkal is volt bőven gondjuk a versenyzőknek, hiszen a kevesebb lövésszámú pályákat is meg tudták bonyolítani annyira, hogy az ember éppen akár bele is tudott zavarodni. A lövők az első nap gyors és pörgősebb stílusáról a második napra egészen biztosan egy kicsit kényelmesebb, kivárósabb taktikára váltottak, de hát ez nem csoda, hiszen a második nap végére a versenyzők már nagyon-nagyon elfáradtak. Ennek a versenynek a nevében, a Mosquito kupáról beszélünk, egy állatot rejtettek el a rendezők, nem véletlenül. A Duna mellett van a lőtér, ebből kifolyólag nagyon sok a szúnyog. A versenyzőknek meg is gyűlt a szúnyogokkal a bajuk. Ettől függetlenül mi azt láttuk, hogy minden squadban nagyon jó hangulat uralkodott. Tulajdonképpen egy felüdülés volt a versenyzőknek eljönni erre a versenyre. Szia Laci, hogy telik a napod? Hello, szia, nagyon jól telik a napom, elkezdődött a Mosquito 20 pályás meccs, ez az első napunk, meglőttük az első 5 pályát, nagyon jó, mint mindig, jól összeszedett versenyző. Pályák eddig, neked hogy sikerültek? Nekem jól mennek, köszönöm szépen, meg vagyok elégedve magammal is, meg az időjárással is, meg veled is. A squadban milyen a hangulat? Úgy hallottuk, hogy sok a röhögés. Sok a röhögés. Sok magyar van a squadunkban, ráadásul jó fejmagyarok, és azért ez lerakja az alaphangulatot. A mai napra mi még a terv? Változtatsz-e, kapkodsz-e, vagy ezen a nyugodt tempóval csinálsz valami jó eredményt? Igen, úgy gondoltam, hogy nekiállok kapkodni, az sokkal eredményesebb lesz. Természetesen nem erről van szó. Emellett a vicces hangulat mellett azért oda kell figyelnünk, egy kicsit koncentrálni, mert ezek a pályák nehezek. Itt mindenki nagyon jó fej, kedves, segítik még a kezdőket is, úgyhogy nincs vele semmi probléma. Szarvas Petit megtaláltuk itt Komárnóban, hogy gyorsan megkérdezzük, hogy megy eddig neked a mai napod, 5 pályán vagy túl. Nekem jól megy eddig, én most kicsit mostoha gyerek vagyok a pisztolyok között, puskával lövök, pisztolykaliberű puskával. Ez ugye egy új divízió, és én imádok puskával lőni. Tehát akkor mondhatjuk azt, hogy nagyon jól megy a mai napod, és hogy fog menni a maradék 5, azt már elrontod, vagy megpróbálsz szintén egy jó teljesítményt leadni? Megpróbálom folytatni. Az túlzás, hogy nagyon jól megy, jól, maradjunk a jóba. Kicsit óvatos vagyok, mert a 2 héttel ezelőtti puskaversenyeket egy picit elrontottam, az puska-puska volt, és most picit visszafogtam a pisztolypuskánál is. Az egyébként teljesen jó. Téged zavar-e az, hogy minket zavar a puskák a pisztolyok között? Nem, engem abszolút nem zavar, én élvezem, hogyha zavarlak téged. Hogy megy a mai nap? Vártnál jobban az első versenyem, igazából először vagyok élesben a puskával. Nyilván ugye eddig nem volt rá lehetőség, amikor volt lehetőség, akkor puskaversenyeken voltam, úgyhogy meglepetés maga a verseny számomra, bízom benne, hogy jól fog sikerülni. Fizikálisan elférsz-e,
tud-e működni maga az, amit kigondolsz egy pályán? Nem feltétlenül, tehát látszik magán a pályaépítésen is, hogy ez nem feltétlenül van úgy átgondolva, ahogy ez kellene. A szűk mozgásterek, a ablakokba való behajolás, ez még én úgy gondolom, hogy ez nagyon nincs kiforva, ezért nincs is hivatalosan felvéve, csak ajánlás szinten van az IPSC-nél. Bízunk benne, hogy valamikor majd ez utol fogja érni önmagát, és egy saját divízióba növi ki úgy magát, hogy a pisztolyosokkal is együtt megfér maga ez a divízió. A mai napra mi az, amit tervezel még? Gyorsítasz, lassítasz? Nem tudom, még gyorsítani kellene, a találatok jók, nem akarom elkiabálni, egyenlőre úgy néz ki, hogy a találatok megvannak, jók, időn lehetne még gyorsítani, persze. Szia, hogy sikerült a mai első pályád? Magamhoz képest egész jól, ugye én még csak tavaly kezdtem. Van azért még mit csiszolni, de úgy már alakul. Milyen divízióban lősz? Production divízióban. És mi az, amit változtatna az elkövetkezendő 5 pályára az előző 5 pálya alapján? Kevesebb deltát lőjek. Volt egy pálya, amit eléggé elrontottam, kevés volt az alfa. Azon kívül 2 pályán becsiszott még delta, de a többi az úgy jó volt. Pontosabban kell lőnöm. Tehát egy picit lassabban, pontosabban akkor ezek szerint. Igen. Lesznek itt nekünk, ha minden igaz, most hosszabb pályák, eddig rövidebbek voltak, és lesznek benne mozgók. Mennyire megy neked a mozgó cél? Azon még van mit csiszolni. Mostanában edzéssel jók voltak a találatok, de egy mozgásra nem tudom még meglőni a 2-t, még sokat kell fejlődni. Voltam már level 3-as versenyen tavaly, de még elég kezdő voltam. Ez hogy tetszik neked így újdonságként, hogy 2 napig lőjük, és jó nehéz, sok pálya van? Nagyon jó, most már így kezd összeállni, most már élvezem. Bocskorás Benyámint kérdezzük arról fél nap után, hogy hogyan telt a napja. Szia! Hogyan telt a 5 pálya? Szia Oli! Nagyon jól tett az 5 pálya, nem lőttem mészt, nem lőttem túl gyorsan, ismerkedek még a fegyverrel. Érdekesnek találom ezt a Production Optics-ot. Örülök nagyon, hogy van 5 nevező, ami elméletileg azt jelenti, hogy ha mindenki itt van, akkor lehet, hogy ki lesz értékelve életem belül a Production Optics, és nagyon kíváncsi vagyok, hogy végül is milyen helyezést érek el ebben a divízióban. Nekem ez fontos lenne, mert lenne mihez hasonlítani magamat, meg valójában az, hogy lehet, hogy akkor több ember is opticsot fog lőni, ami érdekesebbé tenni számunkra a versenyt. Mennyire szoktál össze a Red Dottal, mert néha látjuk, hogy kicsit még keresed a piros pöttyöt, de amennyire látom, eléggé fel vagy gyorsulva ettől most. Hogyha tényleg megtalálom ezt a pontot, amit nem olyan könnyű megtalálni, az ember, amikor még nyílt iranzékokkal lő, azt gondolja, hogy ha ott van az a Red Dot, akkor az igen gyors lesz. De ez nem igaz, mert egyszerűen valahol ezt az izommemória, vagy nem is tudom, meg kell találni ezt a pontot, amikor megvan, utána egész gyorsan megy. Olyan, akkor felveszi az ember azt a ritmust, és akkor igen, akkor nagyon gyorsan lehet lőni. Nem kell félni a távlő céloktól, meg a no-shootosoktól, mert egyszerűen látja az ember, már sokkal magabiztosabb. Mi a terv a következő 5 pályára mai napon? Már nincs különösebb tervem, lehet, hogy megpróbálom azt, hogy egy kicsit megpróbálok gyorsabban lőni. Most jönnek a hosszú pályák, eddig csak rövid pályáink voltak. Meglőttem, de nem nagyon jó idők szerintem. De ezeken a hosszú pályákon megpróbálom azt, hogy egy kicsit felgyorsítok. Eddig lekopogom, nem volt misszem se, de megpróbálok egy kicsit gyorsítani, lehet, hogy ez jobb lesz. Tanulom még ezt, no. Ez gyerekcipőben van még nálam. Hogy megy a mai nap? Szia! Közepesen. Azért több edzés kellene. Ez mit jelent, hogy közepesen misszek vannak, vagy rossz találatok? Hát inkább misszek. A sebesség az jó? Szerintem igen, az igen. 5 rövidebb pályán vagyunk túl. Hogy tetszik eddig a pályáknak a felépítése, pályavezetése? Jól van kialakítva, tényleg jól meg van csinálva. Jó mozgó célok, tehát jó arányban vannak egymáshoz képest. A squadban úgy látjuk, hogy jó a hangulat, és mindenki mosolyog és nevetgél. Tudjuk-e szerinted tartani 1,5 napig még ezt a jó hangulatot?
Azt igen, viszont az a tapasztalat, hogy a második nap az mindig sokkal nehezebb. Tehát akkor már mindenki sokkal fáradtabb, és akkor sokkal nehezebb koncentrálni, és akkor már benne van az emberben az, hogy legyünk rajta túl, és akkor talán akkor több kapkodás van, meg több figyelmetlenség. De megpróbálkozunk azzal, hogy jó legyen a hangulat. Az biztos, az jó lesz. Igen, azon nem fog múlni a verseny. A Moszkitó meccs első napjának szünetében vagyunk, és Gál Krisztiánt kérdezzük. Szia! Hogy telik a mai napod eddig? Tanulságosan telik, hát én egész évben eddig pincében lőttem, és most, hogy kijöttem, kiderült, hogy abszolút más célkép van, úgyhogy van jó pár misszem meg pitim, ettől függetlenül élvezem, remélem, hogy belejövök. Láttuk, hogy valami a fegyvered, az irányzékkal volt valami gond. Egyrészt mi volt ez a gond, és megoldódott-e? Hát észrevettem az elmúlt pár edzésen, hogy igazán mellé húzigálom a lövéseket, és kiderült, hogy egy 4 mm el volt állítódva, most sikerült megoldani, most talán eltalálom. És akkor most már nem lősz misszeket, és minden ott van a helyén, ahol kell. Ezt nem ígérem meg, megpróbálom. A technika adott lesz hozzá. Mennyire tetszett ez az 5 rövid pálya? Nekem nagyon tetszett, szerencse is volt, hogy nem a hosszúakkal kezdtük. Az, hogy nem annyira túl technikás, nekem jó, mert viszonylag keveset versenyzem, és ez így jó nekem. Itt állok Komárnóban, Szlovákiában, nem a magyar oldalon. A Moszkitó kupának az első napjával végeztünk. Nagyon várjuk a mai alapján a holnapi napot. Reméljük, hogy a holnapi 9 pálya valami nagyon-nagyon jó tartogat számunkra. És eljött a Moszkitó meccs második napja, örülünk, hogy ezt lőhetjük, nagyon jó időnk van. Nézzük, hogy milyen pályákat hoz a mai nap. Hogy megy a mai nap? Szarul, köszönöm kérdését, tegnapi nap jobban ment, ma egy kicsit szétszórt voltam, van még 3 pálya, ezt szeretném úgy meglőni, hogy büszke legyek magamra. Nem fog sikerülni. De miért nem? De fog sikerülni. Nem tudom, miért vagyok kicsit szét, és lehet, hogy fáradt vagyok, vagy nem koncentrálok annyira. Az tény, hogy a mai 9 pálya sokkal nehezebb, mint a tegnapi 11 pályát. Látom, egyébként Henrikkel itt beszélgetettek az előbb. Miről dumáltatok? Pályát néztétek, hogy mi a helyzet? Igen, az előző pályát eléggé elrontottam, teljesen összekavarodtam, és előttem már lőttek, és akkor bejártam utoljára a pályát, és nagyon elrontottam. És akkor most jó előre megnéztük, hogyan lőnek a többiek. A Laci tudott valami hasznos tanácsot adni neked erre a pályára vonatkozólag? Igen, szerencsére igen. És mi volt az? Én mondjam meg, hogy mit tanácsoltam? Hát igen. Az volt az elsődleges tanácsom, hogy amikor végzünk egy pályával, összepakoljuk a kis motyonkat, idejövünk, megnézzük, hogy az előttünk lévő squad hogyan lövi, nagyon sokat lehet abból tanulni. Akár azt is megfigyelhetjük, hogy hogyan ne lőjük, hogyan lőjük, úgyhogy ez a titka. A Moszkitó meccsen egy squadban lőttünk Pepával, és most megkérdezzük, hogy milyen volt a napja. Pepa, szia! Milyen volt a napod, hogy tetszett a verseny, és hova számítod magadat a nap végére? Tak závod Moszkitó byl moc pěkný, stage byly těžké, pěkně postavené, i počasí se vydařilo, bylo horko, ale dá se to přežít. A umístění, uvidíme, jak stříleli ostatní. Hogy alakult az, hogy erre a versenyre el tudtál jönni? Na tuhle soutěž máme danou v kalendáři, která nám rozepisuje Česká zbrojovka, naplánuje nám celý rok, takže jezdíme tady Slovensko, Německo i ve světě, co jsou závody. És melyik lesz ez a verseny, amire legközelebb láthatunk téged? Další soutěž máme v Německu Infinity ve Philipsburgu. Itt vagyunk a Moszkitó kupának az utolsó napján, meglőttük a második napot. Bodor József, Gál Krisztián és Pribila Lászlóval beszélgetünk. Kinek milyen volt a verseny? Először is Józsit kérdezem, ő egyébként pisztolykaliberű puskával lőtte meg a versenyt. Józsi, milyen volt a verseny neked?
Ennél egy kicsit bővebben. Nagyon jól éreztem magam, főleg a társaság volt jó, a pályák nem voltak túl nehezek, de élmény volt. Mennyire volt nehéz puskával meglőni a pisztolyra szánt pályákat? Szerintem nagyon könnyű volt, csak nyilvánvalóan gyorsabban kéne ezt produkálni máskor. Következő versenyre is egyébként ugyanígy PCC-vel fogsz indulni? Szeretnék mind a kettővel, most is úgy szerettem volna, mert én pisztollyal is szeretek lőni, nem csak ilyen puskás. Krisztiántól kérdezem, neked hogy sikerült a mai napod? Láttunk tőled egy-két műszaki problémát így menet közben, de egyébként én úgy láttam, hogy jól ment belülről, ezt hogy élted meg? Eléggé szétestem a második felére a napnak. Ilyen jellegű versenytapasztalatból nincs elég. Tehát ez bebizonyosodott, hogy nem tudok úgy koncentrálni, hogy szeretném. A rövidebb pályákkal nem volt gond, hogyha működött a pisztoly, de hiányzik a versenyzés, tehát többet kell versenyezni. De ettől függetlenül hogy érzed, hogy sikerült ez a verseny így a 2 nap alatt? A várakozásaimnak nem tudtam megfelelni, de valószínűleg az elvárásaim saját magammal szemben nem voltak reálisak. Tehát én szerintem 50% körül lőhettem volna. Tehát nem voltam szerencsétlen, így jött ki a lépés. Ennyi. Tehát nem vagy csalódott magyarul? Abszolút nem. Hogy érzed magadat most, Laci? Hogy sikerült ez a verseny? Nagyon jól érzem magam, köszönöm szépen. Jól sikerült a verseny. Nehezek voltak a pályák, nekem legalábbis, mint amatőr versenyzőnek. Voltak-e műszaki problémák? Műszaki problémák nem voltak, a fegyveremmel nem voltak. Egy-két olyan lőszer került a játékban, ami nem sült el. Ez egy kicsit visszavetette azon a pályán az eredményemet, de ettől függetlenül nem volt vészeset. Ebből a 20 pályából sikerült összvisz egy miszt összeszednem, szerintem nem olyan rossz. Tegnap egy picit, mint hogyha könnyebben ment volna, a mai nap egy picit nehezebb lett volna, ezt hogy láttad te belülről? Igen, ez nagyon jól látott, tegnap könnyebben ment, mert tegnap, mint ahogy az előbb is mondtam, meglőttük a rövid pályák nagy részét, ma megkaptuk a hosszú pályákat, ott azért oda kell figyelni, könnyen elkeveredik az ember. Nagyon jó voltak megépítve, nem volt annyira nehéz, hogy ne élvezzük ezt a versenyt. Oda kell figyelni, koncentrálni, mint minden más versenyen. Mennyire fáradtatok el? Hát eléggé elfáradtunk. Nekem nem tűnt fel, de a pályák lövése közben azért kiderült, hogy elfáradtam. Nekem is az eredményem mutatkozott meg, hogy kicsit elfáradtam. És én is baromira elfáradtam, úgyhogy ezen el is köszönök, ez volt a Moszkitó kupa. Végeztünk Komárnóba a Moszkitó kupával, közben már át is autóztunk Budapestre, a Celeritas lőterére, és elkapjuk Szarvas Pétert, és behajtjuk rajta azt az ígéretét, amelyben megígérte, hogy fölrobbantunk egy-két fegyvert. Shoot off. Szia Peti, köszöntünk téged a saját lőtereden. Szia Oli, köszi, hogy jöttetek. Mire készülsz? A következő lesz a folyamat. Csődüdort fogunk előidézni mesterségesen, ehhez egy sima forgalomba kapható 9 mm-es lőszert fogunk használni, szétszedjük a pisztolyt is, beleütjük a csövébe kb. Fél útig a lövedéket, aztán rátöltünk egy másik töltényt, kicsit hátrébb haladunk, és így távirányítással meghúzva az elsütő billentyűt elsütjük a fegyvert, és megnézzük, hogy mi fog történni a fegyverrel, a csővel, illetve hogy milyen nyomot hagy majd a céltáblán. És kétfajta fegyverrel fogjuk elvégezni ezt a tesztet, egy acéltokossal és egy műanyag tokossal. Ez nagyon-nagyon izgalmasan hangzik, hát vágjunk is bele akkor. Vágjunk bele? Jó. Akkor most szétszedek egy lőszert, és akkor beleütjük a lövedékét a csőbe. Akkor jó, kezdjük ezzel. Hajrá! Ebbe beletettük a töltött tárat, úgyhogy most csőre töltöm a fegyvert, ez tűzkész, most hátra megyünk, és
ennek a fejlett távirányító készüléknek a segítségével elsütjük a fegyvert. És akkor szedjük szét, és nézzük meg, hogy mit találunk belül. Rendben. Nos, igen, szabad szemmel is jól érzékelhető dudor keletkezett a csőpalástján. És ha belenézünk, akkor látható egy ilyen kis kormos rész. Na most, mivel a lövedéket mi csak eddig ütöttük be, ezért a dudor ugye értelemszerűen itt keletkezett, így a fegyver működés képes maradt, hiszen a dudor nem szorult bele ebbe az úgynevezett csőkosár részbe. Kíváncsi vagyok rá, hogy így, egy ilyen gigantikus csődudorral milyen lövési eredményeket produkál. Hát kicsit elakadt, de ez nem feltétlenül a csődudornak a hatására, ez ezeknek a P9M-eknek teljesen megszokott jelensége, hogy így alátölt. Teszek bele még 3-at, csak azért, hogy lássuk, nem emiatt volt. Tehát a fegyver kiválóan működik, és amint azt látjátok a találatokból, a pontosságát sem befolyásolta értékelhetően. A másik fegyverünk az egy Glock 17-es lesz, ahogy arról ugye már szó volt. Ez is szétszedünk egyet az iménti módszerrel. Ja. És akkor ennek a csövébe is belepreparáljuk ezt a lövedéket, ugyanúgy kb. A feléig. Na, ennél a típusnál viszont előállt az a helyzet, amit az előzőnél magyaráztam, hogy a csődudor miatt megszorult rajta a szán. Tehát itt nem töltötte már be a következő töltényt, itt megállt úgy, ahogy. Ez egy problémásabb eset volt. De mindemellett tisztán látszik, hogy a műanyag tokból semmi nem hiányzik. Ami viszont ennél érdekesebb az az, hogy csak egy luk keletkezett a lapon. Vizsgáljuk meg, hogy mi történt a fegyverrel. Hát ez így megállt, mint a cövek. Se előre, se hátra. Jó, úgyhogy ehhez egy szofisztikált segédeszközt kell igénybe vennünk. Mondhatjuk azt, hogy elgörbült egy kicsit a cső? Mondhatjuk azt, hogy igen, hasonlatosképpen az iménti példához, szabad szemmel jól látható, sőt itt még keletkezett egy kis felverődés is, ugye, amit a szán okozott, ahol miközben hátra, igen, ahol megszorult a szán. De a szánnak szintén jól látszik, hogy semmi baja nem lett. A toknak szintén jól látszik, hogy az ég egyatt a világon semmi baja nem lett. Hát akkor most csináljunk olyat, hogy baja legyen. Na, most akkor olyat fogunk csinálni, hogy baja legyen neki, és látványosan szerte szálljon minden. Úgyhogy elkezdünk megint szétkalapálni egy töltényt, és 2-ből egy, 2-in-1 lesz. És akkor teljesen teletömünk mindent. Teletömjük, amennyire csak tudjuk, így van, és elsütjük. Jó, az figyelmeztetés a kedves nézőknek, otthon a konyhába soha ilyet. Soha, semmilyen körülmények között ne csináljanak. Most itt generáltunk egy rendkívül veszélyes töltetet, ezt tényleg ne próbálja ki otthon senki a konyhába, ezt belerakjuk, beletettünk egy másik csövet, ugye itt van a dudoros csövünk. Tehát egy korrekt működőképes csövet raktunk bele? Ez most egy korrekt működőképes cső ismét, mint ahogy az is volt, de itt most a cső, a szán véleményem szerint nem fog károsodni, itt most a tok, a műanyag tok rész fog károsodni, és az fog kinyílni két oldalt.
Szomorú vagyok, megmondom őszintén, mert én már csináltam ilyet direkt, és az kinyílt. Olyan szépen kinyílt, hogy csak na, és ez most nem nyílt ki. Azért vizsgáljuk meg kicsit közelebbről, hogy azt akartam, hogy nézzük meg, hogy belül mi történt, mert lehet, hogy belül nagyobb a kár, mint hogy ez kívülről látszik. Szedjük szét. Tehát látszik, hogy a tárat kinyomta magából, látszik, hogy a darabok hullanak ki konkrétan, ami a reteszelés vezérlőt tartja, az kijött, a hüvelyvonó az elszállt, és hát a szán az így leugrott. Letörte mind a két vezetőlécét. Ez maradt kérem szépen egy dupla töltetű 9 mm-es töltényből, és én már látom, hogy ott vannak benne törött darabkák, majd mindjárt szétszedjük, és akkor mindenki látja. Hát ez a része itt, jól látszik azért, hogy nem viselte túl jól. Én arra számítottam, hogy itt és itt fog kinyílni. Igen, a tárkioldó gomb azért az megsínylette a dolgot, de hát az mondjuk egy 20 forintos alkatrész, tehát ilyen szempontból nem gáz. Ezzel tovább üzemszerűen nem lehet működni. Ezzel itt a versenynek vége lenne, de az is látszik, hogy a kezedből nem folyna a vér. Ennek, meg ennek az ég egyet a világon semmi baja nem lett. Mivel ennek a csöve a Dudor ellenére még működőképes, én azt mondom, hogy játszunk el ezzel is egy ilyen dupla töltetet, és nézzük meg, hogy egy fémtokos fegyvernek a tokja hogy viseli ugyanezt az erőhatást, mint a műanyag. Lesz robbantás. Peti bácsi arcáról egy kevés csalódottságot olvashatunk le. Kinyílt, mint egy tuba rózsa. Mondhatjuk azt, hogy ez viszont már lehet, hogy okozott volna, ha nem is nagy, de azért valamiféle folytonossági hiányt az ember kezébe. Ez fájt volna. Nézzük meg, hogy mi az, ami belül keletkezett. Vizsgáljuk meg. Hát ez a fele a szebbik fele, szerintem ezt videózzuk. Még a markolat is elrepett. Igen, töltényűr oldalfalából egy jókora darab levált, az hajlította meg ilyen szép ívesen a szánnak az oldalát, és szállt szerteszét. A reteszelés vezérlőt azt letörte. Egyébként a toknak nem lett baja, ezt én csináltam vele, amikor kiütöttem a szánakasztót, már nem tudtam ugye hátrahúzni a szánt, tehát ennek éppen nem lett semmi baja. Ellentétben ugye a műanyaggal, ahol ottan azért látszanak dolgok. Itt ennek lett baja, de az viszont elég alaposan. Na most ez a cső ugye úgy készül, hogy 2 darabból készül. Pontosan az a darab hiányzik, tehát ott azért látszik, hogy vékonyabb ugye a töltényűrnek a fala, és akkor ugye ez úgy van ráhúzva a pluszba a gyártás során, tehát ott azért elvékonyodik. Ehhez kapcsolódóan mutatnék egy másik darabot, ami nem volt túl nyomásos, meg semmi, tehát ez csak így normál működés során. Hát azért meg így ketté vált. A fizika, jó, vannak általános fizikai szabályok, de ezek a dolgok, ezek kiszámíthatatlanok. Mi legyen a végső konklúzió, amit leszűrünk a mai napból? Sose tegyél dupla lőportöltetet a lőszerbe. És a csődudoros a fegyvered? Akkor az még nem akkora tragédia, de ne legyen az se. Oké, tehát csak mindig épp és egészséges fegyverrel menjünk lövöldözni. Shoot off! Önök a Shoot Off 6. adását látták, reméljük jól szórakoztak velünk, várjuk Önöket a képernyő elé legközelebb is. Shoot Off!